Jó reggelt, jó reggelt! Hello, Zsolt, szia! Tettike, szervusztok! Rangám, történelmet csináltam. Ugye veled már készítettünk nem olyan régen egy videót, amikor elsőre levizsgáztam az elméletiből. Igen, az anyagunk volt felkészülve, és ma mi történt? Ezt hát nem jó, hogy elhittem. Nem tudod elhinni. Elsőre levizsgáztam gyakorlatból is, ami angoloknak sem egyszerű. Nekem ugye pénteken is volt egy vizsgám, arról is ott van a kép meg a videó, de ma hétfő van. Nagyon jó a kezdése az évnek, ugye az első két vizsgám mind a ketten simán átmentetek, egy 53 éves hölgy. Hogy ment Bettike, drágám? Mi történt? Én még nem most sem jön, hogy elhiggyem, hogy sikerült. Ahhoz képest, hogy ugye tényleg, hogy ez egy hatalmas pillanat, elég nyugodt voltam ma. Fel voltál készülve? És jött a vizsgáztató, egy kedves nő. Uh-huh. Bemutatkozott, elmondta, hogy miről fog szólni a vizsga. És már indulásból az independent driving volt. Kezdhetek. Igen, uh-huh. A szatnavot kellett követnem. Szuper. Hát volt minden. A parkolás balra, bevitt egy parkolóba, ahol a bay parking. Uh-huh. Be kell tolatni, vagy nem beállni szembe. Nem szembe. Vonalak közé ez a bay parking. Volt emergency stop. Voltál high speeden, voltál egy gyakorlás, igen. Ugye 70-nel is kellett, igen. Menni. Tehát tulajdonképpen minden volt. Minden, igen. Tegyük hozzá a történethez, hogy ugye nem Birminghamben vagyunk, ahol én nekem van az autós iskolám, hanem hol vagyunk? Coventry mellett, így van. Tehát gyakorlatilag ugye úgy tanultunk mi, úgy készültünk fel, hogy te átjártál hozzám Birminghambe. Így van. Hetente, az elején még hetente kétszer is, és az Andrással, a pároddal pedig itthon azt gyakoroltátok, amiket megbeszéltünk, és akkor igen. A következő héten én megint megnéztem, tehát nagyon jól működött a dolog, hogy az Andrásnak is köszönjük, hogy segített ebben igen. A dologban, ugye, mert türelmes volt ő is veled, és aztán mielőtt ugye a vizsgához értünk volna, készítettünk 2-3 mock tesztet. Hogy érezted a mock teszten magadat? Mi volt a lényege a mock tesztnek? Azt elszakadt egy picit a cérna, tehát akkor úgy voltam vele, hogy biztos, hogy nem fog sikerülni a vizsga. De már úgy is készültem fel, hogy na mindegy, nem fog, uh-huh. Majd legközelebb. Tehát úgy azért úgy bennem volt a mock teszt után, hogy azért hogy az nem sikerült annyira uh-huh. Jól, hogy hát lehet, hogy nem fog sikerülni. Na de szerencsére itt vagyunk, és sikerült. Figyelj csak, nem szerencse, ez a tudásodon múlott. Hát szerencsével Angliában egyesült kérsem, hogy nem lehet átmenni a vizsgán. Ugye a mock teszt azért shocking mindenkinek, mert akkor azt gondoljuk, hogy nagyon jól vezetünk, és akkor látjuk fehéren, feketén, mert ugye a mock teszten én a vizsgabiztos szerepét játszom, hogy milyen hibáink vannak. Ez nem arról szól, hogy átmegyünk vagy nem megyünk át, hanem arról szól, hogy milyen hibák vannak, amikor én semmit nem szólok, a vizsgabiztos szerepét játszom, ugyanis te ezzel a szituációval fogsz találkozni, hogy nem mondok neked előre tippeket, nem segítek, hanem minden döntést magadnak meg kell hozni, és ugye ezt azért csináljuk 2-3 héttel előbb, tehát nem úgy, hogy mondjuk ma van a vizsga, holnap előtte valanap csináljuk a mock tesztet, mert az kidobott pénz. Úgy kell csinálni a mock tesztet, hogy legyen 2-3 hét, hogy még kijavítsuk azok, amik vannak. És ugye csináltuk a következőt, az már sokkal jobb volt. Aztán volt még egy, amikor már teljesen jó volt, és mondtuk, hogy hát hogy nagy probléma nem lehet. Amit most utólag árultál el nekem, hogy megnézted, hogy ennek a vizsgaközpontnak az egyik legrosszabb a pass rate-je. Hát igen, itt ebbe a környékbe. Uh-huh. És amit mondtam neked, hogy ez teljesen mindegy, mert ugye ez nem rajtad múlik, hanem a oktatónak itt ül, hogy fölkészítik-e a tanulót. Tehát valószínű, hogy itt a környéken nem sikerül úgy fölkészíteni a tanulókat, mert elsőre levizsgázni Bettike, ez angoloknak sem egyszerű. Tehát meglátod, bemész a munkahelyedbe, és hát mindenki... Andrással is ezt beszéltük, hogy mondta is, hogy ő nem tud, nem ismer senkit, akinek elsőre sikerült volna. Így van, tehát meglátod, bemész a munkahelyedbe, és mindenki meg lesz lepődve. Mindenki arra számított, hogy majd elmegy kétszer-háromszor Bettike, aztán majd levizsgázik. Mindjárt elő is léptetett majd a munkahelyedbe, mert nagyon ügyes voltál. Figyelj csak, drága, mi az, amit javasolsz a többieknek? Hogyan válasszanak oktatót, hogyan készüljenek? Van-e valami javaslatod a többieknek? Hát amit tudok mondani az, hogy ne azt nézzétek, hogy minél olcsóbb legyen. Inkább adjatok ki egy bizonyos összeget, de legyetek biztos abban, hogy egy nagyon jó oktatót választotok, ugye, mint Zsolt. Tehát nem mondhatni azt, hogy a legolcsóbb
oktató, tényleg, hogy elég drága. Így van. De viszont itt van az eredmény, elsőre levizsgáztam, és tényleg, hogy az autó gyönyörű, maga megjelenése, ahogy beszél, ahogy viselkedik, tehát minden kifogástalan. Amit lehet, hogy máshol nem fogtok megkapni, vagy nem így fogjátok megkapni. Ami fontos ugye, hogy nem mindenki tud eljönni hozzám. Holott vannak, van. Akik, hogy Walesből jött, Manchester, Londonból is járnak hozzám. De ugye van neked. De helybéliek is vannak, hogy azoknál is mikre figyeljenek, hogy amiket elmondtál, hogy türelmes igen. legyen, elmondjon minden. Tehát igen, ugye türelmes, elmagyarázza mindent, hogyha hibáztok is, akkor ne az legyen, hogy ó, de most megint hibáztál, most ez mi volt, most hát már nem kezdők vagyunk, vagy nem. Tehát hanem legyen, segítsen elmondja, igen, hogy elmagyarázza azért vagyunk itt, hogy megcsináljuk, akkor tízszer ugyanaz, hogy nem leharapjuk a fejedet. És hát önbizalom. Uh-huh. Hát önbizalom az önbizalom meg akkor jön, legyen, hogyha igen. már tudod, hogy mit csinálunk. Lehetséges. Persze, lehetséges így van. Elsőre levizsgálni. Így van. Tehát ha valaki nem tud eljönni hozzám, ugye ahhoz van a DVD-nk, mint a CD-ből te az elméletet tanultál, de te közel voltál, tudtál vele gyakorolni. Ha valakit érdekel, a DVD-ből ugyanazt az anyagot megkapja, mint amit én oktatásban neked átadtam, uh-huh. és ugyanúgy tudja a férjével, barátjával, mint ahogy te is Andrással gyakoroltad. Tehát gyakorlatilag anélkül, hogy velem találkozna valaki, nagyon sokan levizsgáztak már az anyagunkból, úgyhogy mindenkinek ajánlom, hogy mert ott el van magyarázva magyarul. Uh-huh. Tehát fontos, hogy megértsünk minden egyes apró részletet, mert ugye ha még fordítgatunk a fejünkbe az oktatásat vagy a vizsgálat, akkor az ugye sokkal lassabb lesz, mert esetleg nem értjük meg, de itt meg tudjuk nézni, meghallgatjuk, végignézzük, és azt megyünk így gyakorolni a párunkkal. Hát Bettike, nagyon ügyes voltál. Köszönöm. Sikeres és balesetmentes vezetést kívánok neked. Köszönöm, egy élmény volt téged oktatni, mert nagyon ügyes voltál, ugye ez az is kell, hogy olyan legyen valaki, mint te, aki figyel. De hát voltak olyan pillanatok, amikor majdnem elcsuklott a hangod, mert azért sokat kell tanulni, tehát meg kellett tanulni, és nem lehet az, hogy valami nem ment, és akkor azt mondja, jó, megyünk a következőre, nem. Addig gyakoroltunk mindent, és visszamentünk a kellett tízszer, amíg nem tökéletes. Igen. Ez olyan, mint a házat, amikor építünk, hogy nem lehet gyenge alapokra építeni a házat, aztán a falat és a tetőt, mert összeomlik minden. Így van. Tehát az elejétől, ha valakivel gyakoroltok odahaza, nagyon figyeljetek rá, hogy mindent meg kell precízen tanulni, ha 20 órában kell az, hogy megtanuljuk a kereszteződéseket, vagy a körforgalmat, akkor 20 órába kerül. Mm. Addig gyakoroljátok, hogy ne csak az, hogy jó, foglalkoztunk vele, tudni kell, és akkor lesz magabiztosság, igaz? És amit szeretnék megmondani, hogy ne gondoljatok arra, hogy én ezt nem kaphatom a vizsgán, mert itt nincs hely, ahol parkolni, vagy ilyen dolgok. Ugye én is úgy voltam, hogy bizony. Hát itt szerintem B parkingot nem fogok kapni, mert nincs hol. Ami a vonal közé betolatás, ugye? De igen, kaptam. Bevitt megkapta ugye a helyet, ahol egy public parkba, ahol lehet. De amúgy, ugye nem tudom, hogy Magyarországon hogy van, de például Romániában a rendőrök vizsgáztatnak, és nagyon, tehát mindenki fél vizsgázni menni. Ez a nő viszont nagyon kedves volt, bármit kérdeztem, válaszolt. Bizony. Hogyha nem voltam biztos, hogy most biztos ezen az úton kell balra térni, megkérdeztem, mondta igen, légy szíves, itt balra. Tehát nagyon kedves, és segítenek. Tehát ők nem az ellenségeink, és ugye nem arról szól a dolog, bocsássa meg mindenki, aki ezt hallja és rá vonatkozik, hogy csúszópénzzel átmenjünk. Itt nem arról szól, és teljesen mindenki, hogy magyarok vagyunk, angolok vagyunk, Erdélyből jöttünk, Vietnámból, Kínából jöttünk, ha jól tudunk vezetni, senki nem fogja velünk éreztetni, hogy mi esetleg mondjuk az országban bevándorlók vagyunk, ugyanúgy fognak minket kezelni, és ugyanúgy megkapjuk a jogosítványt elsőre, mint ahogy te is, és az angolok is meg fognak hajolni előtted, még egyszer mondom, a munkahelyen, mert ez egy rendkívül nagy elismerés, és nagy dolog. Bettike, még egyszer gratulálok nagyon neked, ügyes voltál, köszönöm. Hiányozni fogsz, sok sikert mindenkinek, sok és mindenki nektek. Meg tudja csinálni. Szervusztok!